Nem szeretnék megint veszíteni. Nagyon retek az a szar! Nem hagyom. De meg öl az a szar! Nem hiszem el, menjetek el a rákba, Mortisszal kelljen. Megeszi. Csak. Na vége. Gyakor skillik. Dobjon már be egy csapattársat, ami is jön játszani. Redis. Redis. Bocsánat, én beszélek, de nagyon véges vagyok az első meccs, és ez előtti meccs. Most nem is fogok beszélni megint. Nem mindig. De mi az, hogy nem találtam el és kilépek olyan kintet. Szó szerint kilépek. De mennyit sebez az a Dynamite meg az a szar. Nem tudom mi a neve. Larry and Roll. Nem csak a hívában. Szia lesztek alá hozzá. Fel fogom őket keresni, mint egy ember. Felkereste az ellenséget, azt így hívják, hogy le vagyunk alázva. Nem, vége, meghaltunk. Leon is mit csinál? Nem bossnak. De jó, vége. Nem. Na szóval akkor srácok. Veszünk egy skint. Találjátok ki, ez a 4 karakter. Vagy 6 közül. Ezt fogjuk. És nemrég nyitottam ki. És ez nekem nagyon tetszett. És akkor... És akkor pörög a szép kis karakter. Vagy karakter? Skin. Még kipróbáljuk. Együtt is. Szép. Második. Hát jó. Tehát nem tudom, mit vártam. Ennek is, oha. Ez nagyon tetszett.
Gyorsítsuk. Tényleg ez mennyire... Azt lássátok, azt a dj-t. Azt lássátok? Azt a számlálót, hogy megy le a HP-ja. Na, nézzük, ez már volt. Igen. Ez. Szép, nagyon. Ezt megérte, ezt nagyon megérte. De és ez ugyanaz. Igen. Eljel. Nagyon menő. Na, töltögyetek már újra. Igen, ez is volt. Szép. Ez is volt. Ez is volt. Nézzétek, mennyit sebez. Ja, nem vonalázom. Ahogy hívják. Chester mennyit tud így sebezni? Na ez. Hű, ez is milyen menő már. És ez? Ilyen se volt még. Hát ez nem változott. Na jó, akkor. Az alkalmazásnak a neve... Tetom. Itt van. X-Recorder. Itt van ez a neve. X-Recorder. X-Recorder. Na jó, akkor. Na, köszönöm, hogy itt voltatok velem ebbe a videóba. És akkor szevasztok!